Köszöntünk mindenkit, én is Smoke vagyok, és ez itt lenne a legújabb videóm, ahol a Star Wars The Old Republic-ba kezdenék bele. Erről csak annyit kéne tudni, hogy ez egy MMO játék, egy online multiplayer, ami valójában pénzbe kerül, csak nem aratott nem nagy sikert, ezért bedobták ingyenesen. Ezt Originről lehet letölteni, vagy a Google-ba beírod a Star Wars The Old Republic letöltése, és ott ki is hagyja, majd linkelek mindent persze. Nekem ezt egy kedves ismerősöm más néven az unokatestvérem, Nandor Gamer művész nevén ajánlotta, tehát az ő csatornát is linkelem, és mondta, hogy mondom, elkezdem. Hát most ez egy olyan lesz, hogy csinálunk ki karaktert, válasszuk ki, hogy mi lesz. Miért ne? Hát van itt egy szerver, de a Red Eclipse, ja. Nagyon szép az animációja. Na válasszuk ki, hogy Jedik legyünk, vagy Sithek. És a Galaktik republikánusai, vagy a Sithek. Lássuk. Miért ne legyünk gonoszak? Legyünk gonoszak, az tisztesek. Ki kéne választani szerintem? Sith, ugye? Van ilyen, hogy ilyen, amelyek ilyen lézerkardos csatás, és vannak, amik ilyen erőjükből lehetnek az emberek, rázatosan. Van ilyen, hogy ilyen fejvadászok, tök jól néznek ki, vagy ilyen katonák. Hát szerintem vagy jól néznek ki, jól néznek ki, mert nem néznek egy kardon, szerintem a két bajban. Ugye, hogy elindítik. Nem tudom nézni mennyire, szóval maradjunk ennél a kardon gyereknél. Oké, hát lássuk, hogy Selected Species, a King Logból van, aztán előkerül. Ilyen Cyborg, Human vagy Zabrak. A Zabrak az a Cyborg. Nem, Human. Nagyon csúnyák, legyenek ilyen Zabrakok. Nő vagy férfi? It's useless to define me. Itt rejtjük az arcát. Ó, Christopher is van! Akkor mi ez? Lézer vagy? Aha, jó, lássuk, body type. Lehet ilyen kis kövérdők. Milyen soha. Milyen menő kis kövérdők. Tetszik. Head. Te viszont lehetne kövér. Mi ez? Head. The arm. Mi ez? Ja, az arca. Ez így jó. Igen? Komplexion. Mennyire sötét gyerek. Nagyon. Ike. Szemszíne. Lássuk, de nem leülősebb, nem gyönyörű. Hogy néz ki a tetoválással? Nem is. Nem tudom menni. Ez nem látok mint az arcából. Ez jól néz ki. Tovább. Ó, ez jó. Ez is tetszik.
váltsuk. Nem? Ó, a szamuráj, de milyen jól néz ki. Ez a ötös, megjegyezzük, ötös. Milyen? Tudok ilyenek is? Nem kívül is. Nem rossz. Mi a jó is? Aha. Ha orosznak, akkor tudod, hogy leszólunk a szamuráj. Várj! Ó, ez is van, ez is tetszik. Elég az ötös. Nem? És aquí csak van pár kis tüskél és ennyi. Több tüskél legyen, hogy buksján. Nem? Ó, ennyi a haja is, mert nem tudok kiszakadni. Szakadni szeretném. Nem akkor unicorn is legyen, nem. Adunk, amíg van haj. 8-as és 5-ös között lehetne dönteni. 8-as és 5-ös legyen. Vagy lehet 6-os is, 7-es nem, biztos nem. 5-ös. Szomorú szamuráj. Ja, ha lesz mondta a perc. És itt mennyire legyen sötét nyilván. Vörös, ez is sátor is neki cuki. Ez lesz itt az én kis karakterem, nőjön. Vajon mi legyen a neve? Spartacus, nem. Legyen a Smoke. Name on the please choose another. Smoke. Nem vagy akkor mondjuk 77. Arrow invalid name. Your name contains invalid characters. Ez se jó. Yasuo, az, aki szomorú szamuráj. Yasuo. Play. Ó, Yasuo szamuráj lett. Jó, tetszik, hogy Yasuo szamuráj. Ez jó, szerintem lehet, hogyha innen bemegyünk játékba, le is állítom. De ennyi lett volna, a long time megnéztünk azt, a Lucas Arts szokásos megköszöntője. Skippelünk, press space to continue. Hát nem tudom is, hogy ez játszik már, elkezdődik a játék. Na szerintem most nem tudok többet szerintem játszani, mert ez épp annyiról szólt volna, hogy most mesélünk a karaktert, épp hogy elnézzük, hogy mozog, nem is lesz el időnk. At last, I'm overseer. The trials are a chance to weed out the weak. Those who face them either survive and become Sith, or die. Döntések, aha. I want to do well. I am a survivor. This is in my... Mark my words, I am destined to be Sith. It wasn't destiny that brought you here. Yes, you are here and ahead of schedule because of me. I expect you to obey. You face your trials, you serve me, and I will make you the most powerful acolyte here. Igen, és akkor ennyire volna, hogy a kérdésekre nem fogok felszólni, majd innen folytatjuk emberek, innen videózni fogom. Tehát ha tetszett, iratkozzatok fel, tehát remélem tudjuk folytatni. Ennek ez hatásos, kellene fogtok, szerintem hétvégig nem nagyon fogtok. Erről videót hát itt, hogyha még kis pénteken valahogy be tudok passzírozni egy videót, hogy valamikor lesz szabadidőm, akkor meg lesz. Na, szóval Smoke voltam, ez itt egy Star Wars The Old Republic elkezdése volt. Ha tetszett, lájkoljatok, iratkozzatok fel,